Sziasztok! Szeretettel köszöntelek benneteket a csatornámon, ismét. Egy bolonyai ragit fogok készíteni. Most mielőtt sokkot kapnátok, azért azt szeretném elmondani, hogy ennek a bolonyai ragunak az elkészítéséhez legalább akkora különbségek vannak, mint mondjuk Magyarországon a pörkölt, vagy a gulyás, vagy a nem tudom én mi. Tehát én a magam ízlése szerint csinálom ezt, és nekem nagyon-nagyon bevált. Én nem teszek bele ilyen mismás dolgokat, mindenféle zöldséget, tehát ez nekem egy ilyen mismás. Ez egy nagyon egyszerűen elkészített étel lesz, és minden nagy képűségtől mentesen, de azért kicsit megtartva az eredeti olasz receptet, kicsit variálva, vagy egy picikét improvizálva, annál is inkább, mert a férjem olasz, biztos, hogy fogja tudni, hogy ez jó. És hogyha kommentelni fogja, akkor az azt jelentette, hogy nagyon fincsi. Úgyhogy kezdjünk is hozzá. Az olívaolajat nem sajnálva, hozzám beleöntöm. Jó, tehát akkor kezdjük a fokhagymával. Felhevült most már az olaj. És hozzáadom a vöröshagymát, egy fej vöröshagyma, de használhatsz vélhagymát is, vagy ami éppen kéznél van, fehér hagyma, és jó bármilyen hagyma. Kicseréltem az edényt, mert nem látod, amit csinálok. Következik a reszelt sárgarépa. 2 darab. Ez azért is, mert igazából ez fog egy kicsit a paradicsomnak a savanyúságán tompítani. Egy pici sót rakok már is rá. A sárgarépát ezt karamellizálódásig kavarom, tehát hogy ezért jöjjön ki egyrészt a színe és az íze, és hát egy ilyen félig legyen megsütve, megfőve. És mivel a paradicsom szósz muszáj, hogy egy kicsit megpörüljön, ezt én már most ide berakom, mert egyébként nem adja ki úgy az ízét, ahogy kell. A paradicsomot meg kell futtatni egy kicsit. Na most ez a keverékünk, ez a zöldséges rész, ez most félre lesz téve. Ez itt fél kiló hús, fele-fele arányban marha és sertés. Ez síradék nélkül megpirítom. Kicsit szétnyomkodom. Adok hozzá egy pici sót, hogy könnyebb legyen neki a húslevet, hogy kiengedje. Jelentkezem, hogyha olyan állapotban van, hogy folytatható. Kezdje a hús kiengedni a levét, és kezd kifehéredni, de még nem teljesen, úgyhogy még hagyom. Én itt hozzáteszem a fűszereket.
mert én azt szeretem, hogyha a hús felveszi a fűszereknek az ízét. Olasz fűszerkeverék, ebben minden benne van, ami egyébként egy bolonyai ragúhoz kell, és hozzáteszek egy kis zöldségkeveréket. Már is jó az illata. Annál is inkább, mert a húsnak a nagyon jó kis illatok. Most már csak szinte a zsír van itt, ilyen esetben most már hozzá tudom önteni a vörösbort. Hát ez egy olasz merlot, egy pohár. Szerintem ez bőven elég, ez csak egy kis kellemes ízt ad neki, tehát nem a boron van a lényeg. És akkor most még hozzáadok egy pici borsot és csilit, minimálisat. Igen, és akkor most már visszateszem azt a sárgarépás hagymás keveréket, amit előzőleg félreraktam, és ezzel együtt is egy kicsit pirítom még. Én azért reszelem, mert a legjobb az, hogyha nem igazán találkozik az ember a sárgarépával, és még úgy érzem, és úgy gondolom, hogy a szaftját azt emelni fogja a ragúnak. Tehát amikor a sárgarépa szétfő, ad neki egy nagyon jó kis konzisztenciát, tehát egy állagot. Igen, most már megsózom teljes mértékben. Így. Tehát alul nincs semmiféle folyadék, így hozzájöhet a paradicsom. Ez egy doboz paradicsom. Konzerv. Így. És tulajdonképpen már minden alapanyagom benne van, amit szándékoztam beletenni. És megnézem a színét. Nagyon jól néz ki. Semmiféle alapleveket nem fogok beletenni, hanem csak egyszerűen öntök hozzá vizet, hogy legyen lehetősége egy picit rotyogni, főni. Így, gyönyörűen. Most így fő, és ilyen az állaga. De mivel, hogy ennek elég sokáig kell főnie, ezért még teszek hozzá vizet, ízlés szerint, így, és le fogom takarni. Fél órája fő.
Akkor a szószunk elkészült, és nem spagettival csinálom, mert mi jobban szeretjük ezzel a penne tésztával. Wow! Nagyon vagány. Nagyon vagány. Pici tésztavizet öntök hozzá, nagyon minimálisat, még amennyit a tészta felvesz. Mi szeretjük, hogyha van rajta cucc a tésztán. Láttam olyan recepteket, hogy csak így megmaszatolják. Mi szeretjük, hogyha azért van rajta húsi is. Szószocska, na még egy pici tésztát. Ez egyébként a fél kiló húshoz a fél kiló tészta, ez teljesen optimális. Oké. Szerintem ez meg is van. Még egy kicsit forgatom és melegítem. Nagyon jó, remélem, hogy veszi a kamera. Szépen, és akkor jöhet a párolás. Én mindig összekeverem, nem csak úgy simán a meztelen tésztára rárakom a szószt. Sokkal jobb, mert a tészta átveszi az ízeket, és ez az én szokásom. Tálalunk. Wow! Wow! Isteni illatok, isteni konzisztens. Wow! És jön rá egy kis parmezán. Hoppá! Jó! Jó, tudom, neked is ízlik, már is jelentkezett. Na, akkor nézzük, hogy mi is készült. Perfekt.